És ha most én arra kérem önöket, hogy dőljenek kényelmesen hátra, akár húzzák föl a lábukat a pamlagon, és élvezzék a dallamokat, akkor önök rögtön tudják, hogy jön a cantando. Térben és időben utazunk a muzsika hangjaival, és ebben a mai adásban még azt is eláruljuk önöknek, hogy mi lehet a boldog élet titka. Természetesen most is D'Angelo lesz az, aki fogja a kezünket, és mutatja az irányt. Nagyon örülök, hogy ismét itt vagyunk, beszélgethetünk. D'Angelo a Zeneszínház művészeti vezetője, szövegíró, zeneszerző. Szeretettel köszöntelek téged is, meg a kedves nézőket is. És hát a cím megmutatja, egy súlyos, nehéz témába vágtam bele. Ugye, mert a boldogság önmagában nem egy állandó állapot, de mégis mindenki erre törekszik, hogy boldog legyen. És tulajdonképpen a zeneszerzőktől kezdve az írókon, filozófusokon át évezredek óta kutatják annak a titkát, hogy mikor lehet boldog az ember. Mi most néhány olyan zene művet választottunk ki a ma esti műsorunkba, amelyek megmutatják, hogy mik azok az alap dolgok, amelyek biztos, hogy kellenek a boldogsághoz. És hát ezek közül az első az, hogy végig gondoltam, hogy amikor leszületik a földre egy gyermek, akkor két dologgal találkozik mindenképpen. Az egyik beleszületik egy természetes környezetbe, a földre. A másik beleszületik egy társadalomba, egy embereknek egy csoportjába, a közelebbik a szülők, a szélesebbek azok egy szélesebb kör, az már egy idegenebb emberek, és hát ehhez a kettőhöz kell mindenek előtt neki illeszkednie. Ezért első dalunként egy olyan dalt választottunk, amely visszavisz minket az 1100-as évekre, Assisi Szent Ferenchez, akit az első nagy természetvédőnek tartanak, madarak, állatok és a szeretet képviselője. Egyébként zárójeles megjegyzés, most májusban Csopakon fölavatták a szobrát, úgy, mint az első nagy természetvédőjét. Mert ő volt az, aki azt vallotta, hogy az embernek mindenek előtt a körülötte levő világgal kell harmóniában lenni, és önmagával. Hiszen az Úr, ahogy ő ezt gondolta, egy egységes rendszerbe teremtett meg körülöttünk mindent, és hogyha ezt a harmóniát mi önmagunkban elő tudjuk állítani, akkor tulajdonképpen ez a boldogság egyik legfontosabb forrása. Az a dal, amely most el fog hangzani, az az ő életéről készült filmből hangzik el. Ritz Ortolani írta a zenét 1972-ben, és Zeffirelli csinálta a filmet. Mint én megtudtam, én nem tudtam, volt egy amerikai meg egy olasz változata. Az amerikai változat Donovan zenéjével ment, az olasz változat Ritz Ortolani zenéjével. És hát erre a zenére Baglioni minden idők egyik legnagyobb tehetségű olasz zeneszerzője és énekese a könnyű zenében írt egy szöveget, és annak a fordításával hangzik most el ez a dal. Az én
hiszem, hogy a boldogság érzetéhez leginkább mi magunknak van közünk, hogy akarunk-e boldogok lenni, de menjünk tovább, és kérdezem D'Angelót, hogy vajon merre lépünk tovább? Hát, ha a körülöttünk lévő természettel és környezettel harmóniában élünk, akkor a következő lépés, hogy a körülöttünk lévő emberekkel is harmóniában éljünk. Ami nem könnyű, ezt tudjuk. Ami nem könnyű, és hát ehhez egy olyan zenei példát hoztam én ide ma estére, amelyik tulajdonképpen egy világhírű zene nagyon sok oldalról, és még magyar vonatkozása is van, mert Molnár Ferenc Lilium című darabjából 1945-ben készült az Egyesült Államokban egy musical, Carousel néven, amikor hintát jelent, ugye? És Rodgers és Hammerstein, a két nagyon híres szerző páros írt hozzá zenét, meg szöveget. Ebben a filmben elhangzik egy dal egy olyan környezetben, amikor egy várandós fiatal asszony megkapja a hírt, hogy meghalt a férje, és hát a többiek, főleg az anyja éneklik ezt a dalt el neki, hogy ne félj, mert soha nem leszel egyedül. Mindig lesznek körülötted emberek, akik segíteni fognak, hogy túleddülj a nehéz dolgokon. Valamiért ez a dal olyan hihetetlen népszerű lett akkor Amerikában, aminek az oka az volt, hogy vége volt a II. Világháborúnak, és nagyon sok özvegy és anya akkor kapta meg a hírt, hogy elesett a háborúban a gyermeke és a társa, és ezért ez a dal ilyen szimbolikus magasságokba emelkedett. Szinte himnikus dallá vált. A további élete még érdekesebb, ugye 1956-ban készült belőle egy film, és utána valamikor 60, nagyon sokan énekelték ezt az a Sinatrától kezdve sok mindenki, és 63-ban egy híres liverpooli együttes feldolgozta, és ezt követően újból szem elé került, és azóta például a Liverpool együttesének ez a himnusza. Ha valaki nézte most a labdarúgó döntőbe jutó meccset, akkor láthatta a nézők százezreit, ugye átszelemű tartsalom, ahol énekelték ezt a dalt. És ez nem csak a Liverpoolnak, hanem több más nemzet első csapatának is a himnusza. Sőt, annak idején, amikor 1945-ben ez a dal elhangzott, ott annak a musicalnek a végén még egyszer elhangzik, amikor a diplomáját átveszi a már megszületett gyermek, aki felnőtt közben. És ezért ma mind a mai napig az egyetemi végzettség végzősök az Egyesült Államokban gyakran ezt éneklik. Ma is ezt adott. Milyen érdekes. Hát ennek is én készítettem el a magyar fordítását, és ez lesz az, ami arra utal, hogy soha ne féljünk, ami körülöttünk emberek vannak, és mi nyitottak vagyunk, mindig lesz, aki minket segít előbbre menni, és ez a más boldogság második forrása, hogy ezt a nyitottságot meg tudjuk őrizni. Hát igen, nagyon szép gondolat, csak annyit, hogy egyszer beszélgessünk majd arról, hogy vajon Molnár Ferencnek mitől van ilyen sikere a nagyvilágban. Olaszok is számos művét ismerik, feldolgozzák, íme Amerikában is, de hát most maradjunk a mi témánknál, és mi hallgassuk meg, hogy ez a dal vajon hogy magyarázza el nekünk a boldogság titkát. Thank you.
Igen, a boldogság akkor jó, ha azt meg tudjuk osztani valakivel, és bizony a magány az elkeseríti az embert, de lépjünk tovább, hiszen vannak még titkok. Hát a következő nagyon fontos dolog, hogy úgy éljük le az életünket, hogy a mindennapos apró szépségeket észrevegyük. Ez rendkívül fontos, hogy meglássuk a körülöttünk lévő világban, emberekben a jót és ne a rosszat. És ha valaki ezt a mentalitást meg tudja magában őrizni, jobban fogja magát érezni. Hiszen körülötte a dolgok nem történnek másképp, csak ő benne zajlik. Meg nem a rosszat veszi észre, hanem inkább a jót. Lehet, hogy ezt meg lehet tanulni. Én tudom, hogy nem könnyű. Mert nagyon sok pesszimizmus van a magyar népben, talán a történelme folyamán végbe ment rendkívül sok minket ért eseménytől. De ezt a nyitottságot sikerül megőrizni, akkor biztos, hogy könnyebben tudunk boldog pillanatokat megélni, és született erre is egy dal. Kik írták? A magyar szövege az, hogy és mégis szép a világ. Egy Thiele és Weiss nevezettű zeneszerző és páros írta tulajdonképpen ezt a művet. Nem olyan ismertek legalábbis nálunk. Akkor lett ez világhírű, amikor Louis Armstrong ezt a dalt a maga rekettes hangján először elénekelte a 1968 táján, és onnantól kezdve, mind a mai napig, először érdekes módon csak Angliában volt népszerű, és aztán tovább terjedt, és mind a mai napig a népszerűsége egyre nő. Hát ez az a dal, aminek szintén általam készített magyar fordításával fogjuk most hallani egy verzióját. Azt hiszem, hogy ennek mindannyian örülünk, hallgassuk Lili Magónit. Ember szemén, és látom, hogy
Kedves nézőink, biztos meglepődtek a dal hátterén. Vajon miért kapta ezt a dal? Szándékos volt bennem ez a kontraszt, hiszen egy olyan jövőbeli futurisztikus városnak a képe van a dal mögött, amely szinte diszonanciában van egy kicsit a mondani valójával. De el szeretném mondani, hogy azzal a hittel tettem én ezt a képet mögé, hogy ennek a dalnak minden sora igaz lesz majd abban a városban is. Tehát amikor akkor születnek az emberek, akkor is meg tudják őrizni ezt a fajta nézőpontjukat, ami ebből a dalból sugárzik. Időszerű a kérdés, mert olyan technológiai forradalom közepén vagyunk már, és még nem tudjuk, mi vár ránk, ami föl fogja gyorsítani ezt a folyamatot, és lehet, hogy a mi gyermekeink, unokáink már olyan fajta jövőt fognak megélni, amilyet mi nem is sejtettünk modernizált városokban és mindenben. És én azt akartam csak jelezni, hogy ez a nézőpont akkor sem kellene, hogy változzon, mert különben nem lesznek boldogok. És akkor annyi időnk van még, hogy még egy igen-igen fontos pontját a boldognak levésnek megismerjük, hiszen ezt gondolom, hogy ez az, amiről én az elején mondtam, ami belőlünk fakad, hogy akarjunk boldogok lenni. A belső derű. Egy nagyon híres szám fog itt elhangzani, egy nagyon híres filmből, a zenének a szerzője Chaplin. 1936-ban még fekete-fehérben készített el a Modern idők című filmjét. Gondoljuk el, hogy ő még nem tudta, hogy előtte áll a II. Világháború, hogy mi fog következni, hanem viszont érezte azt a hihetetlen nagy modernizációt és robbanást, ami akkor ugyanúgy végbe ment, mint most a mi időnkben egy más formában, és megcsinálta ezt a filmet, és a film utolsó kockája van háttérben a képen, amikor a szerelmével elindul a hegyek felé, és egyetlen egy tanulságot vont le az egészből, hogy mosolyogjunk. Ha tudunk mosolyogni az életben, minden szituációkban, ha megtartjuk ezt a Chaplini öniróniát, ezt a mindenen túllépő vidámságot, akkor ez a boldogság másik talán legfontosabb titka. Hát ezzel a dallal búcsúzunk, természetesen Lili Magóni művésznő előadásában, és ha tehetik, önök is mosolyogjanak velünk. Fényárban
csapatom.